Nettanár, maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit! Miért nem fér össze a kvantummechanika és a gravitáció? A 20. század két legnagyobb szellemi dobása még mindig nem fér el egy csészében. De vajon miért? Üdvözöllek a Nettanár csatornán! A mai napon a húrelméletről fogunk beszélni. Egy merész próbálkozásról, amely meg akarja békíteni a fizika két szupersztárját, a kvantummechanikát és az általános relativitás elméletet. Kérlek, maradj velem, és utána beszélgessünk róla a komment szekcióban. Képzelj el két szimfonikus zenekart, amelyek külön-külön csodálatosan játszanak. Az egyik a kvantummechanika, ő felel az atomok, részecskék, erők és kölcsönhatások világáért, az elképesztően apró dolgok univerzumáért. A másik zenekar az általános relativitás elmélet, amely a gravitációt és a téridő hajlásait vezényli. Ez a csillagok, bolygók, galaxisok és fekete lyukak tánca. Mindkettő fantasztikusan pontos. Előrejelzéseik gyakran 13/10 jegypontosságúak. Ez olyan, mintha egy olimpiai íjász 100 méterről mindig a célkereszt közepébe lőne, vakon. De amikor a két zenekar egyszerre próbálna játszani, katasztrófa. Mintha a karmester egyszerre próbálná dirigálni a Beethoven szimfóniát és egy drum and bass számot. Ugyanis ha egy olyan helyzetet akarunk leírni, ahol a kvantumhatások és a gravitáció is fontos, például egy fekete lyuk belsejében vagy az ősrobbanás első pillanataiban, akkor a két elmélet nem tud közösen működni. Nemhogy nem adják ki a helyes dallamot, de konkrétan értelmetlen, végtelen számok jönnek ki, ezeket hívjuk katasztrofális végtelenségeknek. És ezek nem romantikus, a végtelenbe is tovább típusú végtelenek, hanem durva matematikai zsákutcák, ahol az elméletnek semmisíti önmagát. A kvantummechanika szerint a világ nem determinisztikus. Minden bizonytalan. A részecskék nem tudják, hol vannak pontosan. Csak valószínűségekről beszélhetünk. Az általános relativitás azonban klasszikus rendszer. Tökéletesen folytonos, görbülő téridő, amely határozott módon írja le a gravitációt. Olyan ez, mint két nyelv. Az egyik jazz improvizáció, a másik pedig Bach kottái. Nagyon másképp gondolkodnak, és akkor ott van a fekete lyuk, ahol a téridő olyan erősen hajlik, hogy semmi, még a fény sem menekülhet. Belül azonban kvantumos részecskék is jelen vannak, tehát mindkét elméletet alkalmaznunk kellene. Itt jön a baj. Az elméletek összeolvasztása nem megy, mert teljesen más alapokon állnak. A végeredmény káosz, értelmetlenség és olyan matematikai zagyvaság, amit egyetlen fizikus sem hajlandó elfogadni. Ebből született meg az igény egy újfajta elméletre, olyanra, amely képes egyszerre kezelni a kvantum bizonytalanságát és a gravitáció hajlító hatását. És ez az, amit a Húr elmélet megkísérel, békét teremteni a két fizikai nagyhatalom között, mint egy Einstein nevű diplomata és egy Schrödinger nevű jazzzongorista, akik közösen próbálják eljátszani a világegyetem zenéjét. A kérdés tehát az, ha két ennyire pontos, megbízható, kipróbált elmélet nem tud közösen működni, akkor vajon nem hiányzik valami mélyebb, egységesebb megértés? És ha igen, merre érdemes keresni? Mi az a Húr elmélet, és mit próbál megoldani? Ha a részecskék nem pontszerűek, hanem apró rezgő húrok, akkor talán végre megszólal a világ mindenség zenéje. Képzeld el, hogy minden, amit látsz, a tested, a telefonod, a nap, a távoli galaxisok valójában apró, rezgő húrokból áll. Ezek nem olyan húrok, amiket meg tudsz pengetni egy gitáron, hanem parányi, egydimenziós struktúrák, amelyek ilyen kicsik, hogy még a legnagyobb részecskegyorsítók sem képesek közvetlenül megmutatni őket. És mégis ezek a húrok lehetnek a kulcs ahhoz,
hogy végre összeházasítsuk a kvantummechanikát és a gravitációt. A Húr-elmélet szerint az univerzum legapróbb építőkövei nem pontszerű részecskék, mint az elektron vagy a kvark, hanem parányi húrdarabkák, amelyek különféle módon rezeghetnek. Pont úgy, ahogy egy hegedű húr különböző hangokat adhat ki, attól függően hogyan rezeg, ezek az alaphúrok is más-más módon rezegnek, és ennek megfelelően más részecskeként viselkednek. Egy adott rezgés, elektron, egy másik, kvark, egy harmadik, foton. Ez az egyszerű ötlet, hogy minden részecske ugyanannak az alapobjektumnak másféle rezgése, lenyűgözően elegáns. És a legszebb az egészben, ha az elméletet komolyan vesszük, akkor a gravitáció ingyen jön. Nem kell külön beépíteni, a húrok viselkedése automatikusan előállítja az általános relativitás egyenleteit. Olyan ez, mintha egy mesés hangszerre lennél, és amikor elkezded felfedezni a hangjait, rájössz, hogy az már eleve Bachot játszik. A Húr-elmélet tehát nem csak új elméletet kínál, hanem új szemléletet is. Talán nem az anyag, hanem a rezgés az igazi alap. Talán a világegyetem lényege a harmónia, csak eddig nem hallottuk a dallamot, mert nem voltunk elég közel a húrokhoz. De nem lenne igazi fizika, ha nem lenne benne csavar. A Húr-elmélet csak akkor működik, ha az univerzum nem 4 dimenziós, 3 tér plusz 1 idő, hanem legalább 10 vagy 11. Hoppá! És ezek a plusz dimenziók, ha léteznek, valahogy össze kell, hogy legyenek csomagolva vagy kompaktálva, hogy ne vegyük észre őket. Ez már kezd kicsit gyanús lenni, ugye, mintha valaki elkezdene hátrafelé faragni a saját elméletéből. De mégis, amit a Húr-elmélet ígér, az olyan nagy volumenű, hogy nehéz nem komolyan venni. Egyetlen elmélettel leírni minden részecskét, minden kölcsönhatást, még a gravitációt is, ez olyan, mint megtalálni a bölcsek kövét, csak épp nem aranyat csinál, hanem egységet teremt a természet törvényei között. A Húr-elmélet tehát nem csak egy matematikai trükk, egy olyan elméleti játszótér, ahol kipróbálhatjuk, hogyan viselkedne egy kvantumgravitációs világegyetem. És még ha a mi világunk nem is pontosan ilyen, akkor is megtaníthat minket olyan dolgokra, amiket más módon soha nem tudnánk megérteni. És ki tudja, lehet, hogy egyszer tényleg meghalljuk majd, ahogy az univerzum húrjai zenélnek, csak még nem építettük meg azt a hangszert, ami elég nagy hozzá. Miért olyan nehéz igazolni a Húr-elméletet? Ha tényleg léteznek ezek a parányi húrok, miért nem látjuk őket sehol? A tudomány egyik legszigorúbb játékszabálya, amit nem lehet kísérletileg ellenőrizni, az nem tudományos elmélet, legfeljebb szép filozófia. És itt jön a Húr-elmélet legnagyobb kihívása. Hogyan tudnánk valaha is megbizonyosodni arról, hogy valóban rezgő húrok alkotják a világ mindenséget? Képzeld el, hogy szeretnél megnézni egy egérszőrszálat, de nincs mikroszkópod. Most képzeld el, hogy az a szőrszál nem is milliméteres, hanem 100 része az atommag átmérőjének. Itt tartunk a Húr-elmélettel. Ezek a húrok annyira, de annyira aprók, hogy ahhoz, hogy közvetlenül megfigyeljük őket, egy olyan részecskegyorsítóra lenne szükség, ami akkora, mint a teljes naprendszer. Nem vicc. Egy olyan körgyűrűről beszélünk, ami a Merkur pályájától a Plutóig érne. Miért ekkora? Mert minél kisebb dolgokat akarunk vizsgálni, annál nagyobb energiájú részecskéket kell ütköztetnünk. És a jelenlegi legnagyobb részecskegyorsítónk, a Nagy Hadron ütköztető csak ahhoz elég, hogy új részecskéket keressen a Higgs mező környékén. De a Húr-elmélethez szükséges energiák szó szerint galaktikusak. Ez a technológiai fal az oka annak, hogy sok fizikus joggal kételkedik abban, hogy a Húr-elmélet valaha is igazolható lesz a klasszikus értelemben. És nem csak arról van szó, hogy most nem tudjuk mérni, hanem arról is, hogy elméletileg sincs jelenleg reális kilátás rá,
hogy a közeljövőben kiépítsünk egy naprendszer méretű laboratóriumot. És akkor mit tehetünk? Van B-terv? Igen, van az egyik megközelítés. Nem közvetlenül keresni a húrokat, hanem azt vizsgálni, hogy a húrelmélet képes-e előállítani a mi ismert világegyetemünket. Például a standard modell részecskeit, azok tömegeit, kölcsönhatásait. Ha egyszer egy húrelméleti számításból kijönne például az elektron tömege, ráadásul pontosan olyan értékben, ahogyan azt megmértük, az Nobel-díjat érne. Ez olyan lenne, mintha egy zeneszerző leírna egy kottát, amit sosem hallott még senki, és aztán egyszer csak kiderül, hogy ez a kotta tökéletesen megegyezik egy már ismert dal hangjaival. Ilyenkor már nem számít, hogy nem hallottuk, hogyan játsszák. Maga a kottázás is csodaszámba megy. Van, aki azt mondja, ha nem lehet tesztelni, ez nem is tudomány. Mások szerint viszont a húrelmélet egyen magasabb szinten játszik, olyan elméleti struktúrát kínál, ami akkor is segít eligazodni, ha sosem halljuk meg a húrok hangját. Ahelyett, hogy közvetlenül látnánk őket, talán elég, ha a rezgésük árnyékát megfigyeljük az ismert világegyetemben. És persze az is lehet, hogy egyszer majd valaki, talán épp egy most általános iskolás gyerek, kitalálja, hogyan lehet okosan és indirekten mégis kimutatni a húrok létezését. Addig azonban a húrelmélet még mindig az a csábító melódia, amit csak matematikai füllel hallhatunk. Honnan jön a gravitáció a húrelméletben? Lehetséges, hogy a gravitáció nem is külön beépített elem, hanem a húrok zenei alaphangja. A legtöbb fizikai elméletnél a gravitációt külön kell bevezetni, mint egy vendégzenészt, aki csak néha lép színpadra. A húrelmélet viszont valami egészen váratlan dolgot tesz. A gravitáció nemhogy nem különálló, de egyenesen elkerülhetetlen mellékterméke az elméletnek. Mintha azt mondanánk, ha húrokkal akarsz zenélni, akkor a gravitációs hangokat is megkapod, még akkor is, ha nem kéred. Ez azért különleges, mert a fizika nagy részében a gravitáció egy külső tényező, amit külön kell figyelembe venni. Newton bevezette, Einstein forradalmasította, de a kvantummechanika sokáig egyszerűen figyelmen kívül hagyta. Túl gyenge ahhoz, hogy az atomok világában érezhető legyen. A húrelmélet viszont megfordítja a gondolkodást. Azt mondja, ha húrok rezegnek kvantummechanikusan, akkor ezek a rezgések csak olyan téridőben értelmezhetők, amelyben Einstein egyenletei érvényesülnek. Vagyis, ha egy húr létezik, akkor a gravitáció már ott van vele együtt. Nem külön hozzátoldás, nem extra feltétel, hanem a rezgés szabadságának következménye. Ez az, amit sokan a húrelmélet egyik legszebb vonásának tartanak. Nem arról van szó, hogy beleerőltettük a gravitációt a képletbe, hanem épp ellenkezőleg. A húrelmélet kényszeríti ki, hogy legyen gravitáció. Olyan, mintha egy festővásznára önmagától rákerülne az árnyék, amint ecsettel végig simítja a színeket. A gravitáció nem kérdés, következmény. De ez nem minden. A húrelmélet azt is megmondja, hogy ezek a húrok csak akkor tudnak következetesen viselkedni, ha a téridő többdimenziós. Nem csak a mi 3 tér plusz 1 idővilágunkban, hanem legalább 10 dimenzióban. Ez elsőre olyan, mintha azt mondanánk, a hegedű csak akkor szól szépen, ha a levegő nem csak felfelé és oldalra, hanem még 6 másik, számunkra láthatatlan irányba is képes rezegni. A gravitáció tehát nem csak, hogy jelen van, hanem pontosan úgy viselkedik, ahogy Einstein elmélete előírja, csak épp egy tágabb, sokdimenziós világban. És ez nem csak esztétikai érdekesség. Ez azt jelenti, hogy a húrelmélet olyan rendszert kínál, amelybe a gravitáció nem csak belefér, hanem kötelező elemmé válik. A kvantumgravitáció tehát itt nem egy kényszermegoldás, hanem a rendszer természetes kifejlődése. És bár még sok a rejtély, az már most lenyűgöző, hogy a gravitáció, a világegyetem nehéz fiúja, ilyen elegánsan és automatikusan bukkan fel ebben az elméleti zeneműben, mintha maga az univerzum mondaná, ha jól figyelsz a rezgésekre,
a gravitáció hangját sem kerülheted el. Hogyan illeszkednek a többletdimenziók a világegyetem képébe? Ha tényleg több dimenzió létezik, miért nem vesszük őket észre? A mindennapi tapasztalataink alapján a világ 3 irányban terjed. Előre-hátra, jobbra-balra, felle. Ez a 3 térdimenzió. Ehhez jön még az idő, amit szintén dimenzióként kezelünk, így kapjuk a klasszikus 4 dimenziót. Ez számunkra teljesen természetes. De a Húr elmélet azt mondja, ez csak a felszín. A valóság ennél sokkal összetettebb. A Húr elmélet ugyanis csak akkor működik matematikailag következetesen, ha a világ legalább 10 dimenziós. 3 tér plusz 1 idő, ez eddig rendben. De akkor hol a maradék 6 térdimenzió? A válasz, ezek az extra dimenziók kompaktálva vannak. Vagyis olyan parányra össze vannak göngyölítve, hogy közvetlenül nem érzékelhetők. Gondolj egy hosszú vezetékre. Távolról nézve csak egyenes vonal, egydimenziós. De ha közel hajolsz hozzá, láthatod, hogy van vastagsága is. Vagyis a felszíne valójában 2 dimenziós. Csak éppen a második dimenzió olyan kicsi, hogy távolról eltűnik a szem elől. A Húr elmélet szerint ezek az extra dimenziók is így rejtőznek, apró, zárt terekben, valahol minden pont mögött. Ott vannak mindenhol, de olyan kis méretűek, hogy még a legnagyobb energiájú kísérleteink sem képesek belenézni ezekbe az irányokba. A helyzet azonban nem reménytelen. Bár nem tudjuk közvetlenül megfigyelni ezeket a dimenziókat, a fizikai hatásuk talán kimutatható. Ugyanis az, hogy milyen alakúak és hogyan görbülnek ezek a kompakt dimenziók, közvetlen hatással lehet arra, hogy milyen részecskék léteznek, hogyan viselkednek, mekkora a tömegük és hogyan lépnek kölcsön. Más szóval, ezek a rejtett dimenziók lehetnek a kulcsa annak, miért épp ilyen az univerzum, és nem másmilyen. Képzeld el, hogy van egy hangszered, de nem csak a húrok számítanak, hanem az is, hogy milyen alakú a hangszertest. Egy hegedű és egy cselló más hangot ad, még akkor is, ha ugyanaz a húr van rajtuk. Ugyanígy a Húr elmélet szerint az extra dimenzió geometriája hangolja be a részecskéket, azaz meghatározza, mit jelent például elektron vagy kvark. Ez a geometriai világ önálló életet él a háttérben. A formák, amelyeket ezek a dimenziók felvesznek, annyira fontosak, hogy ha más lenne az alakjuk, akkor más lenne az egész világegyetem. Más részecskék, más kölcsönhatások, talán másfajta fizika. Vagyis ezek a láthatatlan dimenziók a háttérben finoman, de könyörtelenül meghatározzák, milyen az a világ, amit látunk. Furcsa belegondolni, hogy miközben mi a 3-dimenziós térben élünk és mozgunk, valójában 6 további irány is körülöttünk van. Csak épp sosem tudunk feléjük fordulni, mint egy óriási labirintus, aminek falai bele vannak tekerve a valóság szövetébe. És ha ez igaz, akkor talán a világ nem csak nagyobb, hanem rejtélyesebb is, mint valaha gondoltuk. Olyan, mintha egy könyvben csak 4 oldalt tudnánk elolvasni, miközben 600 másik lap végtelenül össze van hajtogatva a gerincbe. Csak várják, hogy valaki végre megtalálja a módját a kinyitásuknak. Mit mond a Húr elmélet az univerzum szerkezetéről? Lehet, hogy a világegyetem összes részecskéje, erőtere és szabálya ugyanannak az egyetlen elméletnek a különféle hangjai. A Húr elmélet egyik legcsábítóbb ígérete, hogy képes lehet az összes részecskét és kölcsönhatást, vagyis a teljes részecske fizikai állatkertünket egyetlen elméleti keretbe helyezni. Ez nem kis vállalás. Az úgynevezett standard modell, vagyis az a rendszer, amely ma a világ összes ismert részecskéjét és kölcsönhatását tartalmazza, már önmagában is lenyűgözően pontos. De van vele egy kis gond, nem magyaráz meg semmit, csak felsorolja a részecskéket, és azt mondja, ez van, tessék elfogadni. Olyan, mintha egy kártyapaklit valaki csak az asztalra dobna, de nem mondaná meg, miért épp ezek a lapok vannak benne.
A húrelmélet viszont azt állítja, ezeket a lapokat nem véletlenül kaptuk. Minden egyes részecske, az elektron, a kvarkok, a foton, a gluon, mind ugyanannak a húrszerű objektumnak egy sajátos rezgése. Ahogy egyetlen hangszer többféle hangot képes megszólaltatni, úgy a húrok különböző rezgés mintái is más-más részecskéket hoznak létre. Még ennél is tovább megy az állítás. Ha sikerül megtalálni azt a konkrét geometriai konfigurációt, azt a téridő alakzatot, amelyben ezek a húrok rezegnek, akkor minden fizikai mennyiség, részecske tömegek, kölcsönhatások erőssége, sőt akár a sötét anyag vagy a sötét energia tulajdonságai is automatikusan kijönnek az elméletből. Ez olyan, mintha valaki kitalálná, hogy egy szimfónia minden hangjegye, ritmusa és hangszere egyetlen eredeti motívum variációja. Ha igaz, az forradalmi lenne. A fizika történetében először nem csak megmérni tudnánk a világ állandóit, hanem megérteni is, miért épp azok az értékek születtek. De itt jön a bökkenő, a Húr elmélet matematikailag olyan sokféle konfigurációt tesz lehetővé, több 100 milliárdot, hogy első ránézésre szinte bármit elő tud állítani. Ez a Húr elméleti tájkép problémája. Ha minden lehetséges világ leírható az elméletben, honnan tudjuk, hogy pont a mi világunk a helyes válasz? A válaszhoz vissza kell térnünk a húrok geometriájához. A különféle rezgésekhez különféle kompaktált dimenzióformák tartoznak. Ezek a formák a téridő háttérgeometriái, olyanok, mint az univerzum akusztikája. Ahogy egy koncertterem hangzása függ az építészetétől, úgy a részecske fizikai törvények is függnek attól, hogy ezek a dimenziók hogyan tekerednek, csavarodnak, görbülnek. A Húr elmélet szerint tehát nem a természet választotta ki a részecskéket. Az univerzum belső szerkezete, a dimenziók alakja döntötte el, hogy milyen hangokat hallunk. És bár egyelőre nem sikerült megtalálni azt az egyetlen konfigurációt, ami pontosan a mi világunkat adja, már most tudjuk, ha meg lesz, akkor benne lesz minden. Az elektron tömege, a kvarkok kapcsolatai, a foton léte, minden. Ez a radikális egység gondolata, hogy a világ nem sok különböző szabályból áll, hanem egyetlen törvényből, amely csak más-más alakban jelenik meg. Attól függően, milyen frekvencián rezeg az alapvető húr. És ha ez igaz, akkor az univerzum nem csak leírható, hanem gyönyörűen megérthető. Mint egy dallam, amit nem csak hallasz, hanem végre értesz is. Mi az a Húr elméleti tájkép, és miért nem mindegyik világ ér valamit? Ha a Húr elmélet mindent meg tud magyarázni, akkor végül semmit sem. Egy jól működő tudományos elméletnek nem csak az a dolga, hogy elmagyarázza, amit látunk, hanem az is, hogy kizárja azt, ami nem lehetséges. Egy jó elmélet szűr, csak azt engedi át, ami tényleg előfordulhat a valóságban. De mi van akkor, ha az elmélet olyan gazdag, hogy több 100 milliárd lehetséges világot enged meg, köztük a miénket is? Ez a Húr elmélet egyik legizgalmasabb, de legproblematikusabb része, a string landscape, vagyis a Húr elméleti tájkép. A tájkép itt nem hegyekről és völgyekről szól, hanem különféle lehetséges univerzumokról. Minden egyes konfiguráció, minden extra dimenzió alak, minden rezgési mód egy-egy önálló fizikai világot eredményezhet, más részecskékkel, más állandókkal, más törvényekkel. Olyan ez, mint egy hatalmas menüsor. Válassz a kvarkíző univerzum, a fotonmentes univerzum, vagy épp a gravitációmentes verzió közül. A becslések szerint a Húr elmélet akár 10^5, azaz egy egyes utána 500 nullával lehetséges univerzumot tartalmazhat. Ez nem csak sok, ez felfoghatatlan. Egy végtelen zenei könyvtár, amelyben benne lehet Bach, Metallica és a pingvinek jég alatti morajlása is. Csak tudd, melyiket keresed. De ebből jön a kritika is. Ha a Húr elmélet ennyi mindent enged meg,
akkor hogyan jósol bármit? Ha bármi lehetséges benne, akkor a mi világunk is csak egy a sok közül. De miért pont ez? És mi értelme akkor az egésznek? A válasz meglepően praktikus. Az a tény, hogy ennyi konfiguráció létezik, még nem jelenti azt, hogy mindegyik életképes. Ahhoz, hogy egy világ érjen valamit, nagyon sok szigorú feltételnek kell teljesülnie. Például létezzenek stabil részecskék, legyen elektromágnesesség, legyen gravitáció, ami képes csillagokat összetartani, legyen kémia, legyenek bolygók, legyen idő, és persze, legyünk mi. Ha ezek a feltételek nem teljesülnek, akkor az adott univerzum, bármilyen matematikailag érvényes is, nem élhető. Mindegy zenemű, amit le lehetne játszani, de nincs benne ritmus, hang vagy dallam. Tehát a kérdés nem az, hogy minden világ egyenrangú, hanem az, hogy mennyi világ felel meg a miénkhez hasonlóan szigorú antropikus feltételeknek. Ráadásul nem minden húrelméleti konfiguráció képes elektronokat produkálni. Sőt, a legtöbb nem. Az elektron, az egyik legegyszerűbb és legalapvetőbb részecske, már önmagában kizárja a lehetséges világtérképek jelentős részét. És ha ezt a szűrést más paraméterekre is alkalmazzuk, például kvarkokra, hőmérséklet és stabilitásra, kozmológiai állandóra, akkor a 10 a 5%-on lehetőségből csak egy elenyésző számú marad életképes. Ezt az egész problémakört nevezik néha finom hangolásnak. A kérdés, miért pont ilyen a világegyetemünk? Miért nem omlik össze azonnal? Miért vannak benne csillagok, periódusos rendszer és pizza? A húrelméleti tájkép nem ad közvetlen választ, de lehetőséget ad arra, hogy megtaláljuk azt az egyetlen rezgést, amelyből a mi világunk megszülethetett. És ha megtaláljuk, ha valaha sikerül belőni, hogy a tökéletes geometriai húrhangolás épp a mi univerzumunkat adja, akkor az nem csak magyarázat lesz, hanem kinyilatkoztatás. Mert abban a pillanatban megértjük, mi nem véletlenek vagyunk, hanem egy dallam, amit a fizika legmélyebb húrjai játszanak. Mit adott már most a húrelmélet a tudománynak? Ha nem is bizonyítjuk be, attól még lehet, hogy közben feltaláljuk a jövőt. A húrelméletet gyakran vádolják azzal, hogy nem hoz semmit az asztalra, hiszen még nem igazolta vissza magát kísérletileg. De ez az állítás nem állja meg a helyét, mert miközben a húrelmélet a maga bonyolult, sokdimenziós zenei struktúráját próbálgatja, menet közben olyan dolgokat adott a tudománynak, amelyek már most is formálják a gondolkodásunkat. Olyan ez, mint amikor valaki elindul aranyat keresni, és útközben feltalálja a számítógépet. Az egyik legnagyobb ilyen mellékhatása holografikus el. Ez elsőre úgy hangzik, mint valami science fiction trükk, de valójában mély fizikai tartalom van mögötte. A lényege, elképzelhető, hogy egy térbeli térről, például egy fekete lyuk belsejéről minden információ kivetül a felszínére. Mintha a világegyetem nem a térben lenne, hanem csak annak peremén írnák. Ezt az elvet nem csak elméleti játékban használják, hanem már most is próbálják alkalmazni kvantumgravitációs modellekben, sőt kvantuminformatikában is. Nem csak filozófiai ötletekről van szó. A húrelmélet konkrétan beindított egy új matematikai korszakot is. Olyan geometriák tanulmányozásához vezetett, amelyeket korábban senki sem vizsgált, mert túl furák voltak. A Calabi-Yau manifoldok például olyan sokdimenziós formák, amelyeket a húrelmélet jósolt meg, és amelyek azóta a modern matematika élvonalába kerültek. Ez a fajta matematika vezette fizika újfajta párbeszédet indított el a két tudományák között. Nem véletlen, hogy több Fields érmes, ez a matematikai Nobel-díj megfelelője, is olyan témákon dolgozott, amelyek valamilyen módon a húrelméletből indultak ki. És itt még nincs vége. Az utóbbi években megjelent a mesterséges intelligencia is ebben a világban. A húrelmélethez ugyanis olyan bonyolult, több százezer egyenletből álló rendszereket kell megoldani, amelyek még a legnagyobb szuperszámítógépeknek is kihívást jelentenek. A kutatók azonban elkezdték használni a gépi tanulást.
Nem képfelismerésre vagy cicaszűrők generálására, hanem arra, hogy megbecsüljék. Milyen extra dimenzió alakzatok milyen részecskéket adnak. Így sikerült például először kiszámolni, hogy adott geometria esetén milyen kvarktömegek jönnek ki. Még ha ezek nem is egyeznek egyelőre a mi világunkéval, az áttörés megtörtént. Sőt, a Húr elmélet új módszereket hozott a kaotikus rendszerek kezelésében is. Az a tény, hogy a gravitáció visszahat önmagára, az egyenleteket rendkívül bonyolulttá teszi. Úgynevezett nem lineáris, magasdimenziós differenciál egyenletekké. De ezekre nem volt eddig számítási módszer. A Húr elmélet miatt azonban kénytelenek voltunk megtanulni, hogyan játszunk ezekkel az egyenletekkel, és ez már a más területeken is hasznosnak bizonyul. Például az időjárás modellezésben vagy az anyagtudományban. És még egy dolog, a Húr elmélet új gondolkodásmódot tanított. Azt, hogy az univerzum nem biztos, hogy pont olyan, mint amit látunk. Lehet, hogy a valódi szerkezete rejtett, komplex, és elsőre talán nem is intuitív, de ettől még valós. És a tudomány dolga nem az, hogy csak azt higgye el, amit lát, hanem hogy megtanulja látni azt is, ami túl kicsi, túl bonyolult, vagy túl meglepő ahhoz, hogy morától észrevegyük. Szóval, ha valaki azt mondja, a Húr elmélet nem ért semmit, csak nézd meg, mit hagyott maga után eddig is. Mint egy kísérleti zenész, aki sosem ad ki slágert, de közben új hangszereket talál fel, és inspirál egy egész generációt. És lehet, hogy a legnagyobb sláger még csak most készül. Mi az a tükörszimmetria, és miért fontos? Lehet, hogy a világot többféleképpen is le lehet írni, mégis ugyanazt jelenti. A fizika egyik legszebb gondolata, hogy a különböző elméletek, ha igazán mélyek, néha ugyanarra az igazságra vezetnek, csak más szemszögből. Mint amikor ugyanazt a történetet hallod elmesélve egy anya és egy apa hangján. A szavak mások, de a lényege ugyanaz. A Húr elmélet egyik legizgalmasabb és legrejtélyesebb jelensége pontosan ez, a tükörszimmetria. De ne ijedj meg a szótól, nem arról van szó, hogy valaki a tükör előtt áll és saját magát nézi. Itt sokkal mélyebb dologról van szó, arról, hogy két egészen különböző geometriai világ, eltérő számú lyukkal, görbülettel, formával, végső soron mégis ugyanazokat a fizikai törvényeket produkálja. A különbségek nem a lényegre, hanem a megjelenésre vonatkoznak, mint amikor egy tárgyat különböző szögből világítasz meg. Az árnyék más lesz, de a tárgy ugyanaz marad. A Húr elméletben a kompakt dimenziók különféle hajtogatásai és geometriai alakzatai, például a Calabi-Yau manifoldok adják meg a világ alaprezgéseit. Ezekből lesznek a részecskék, az erőterek, az univerzum szabályai, de a tükörszimmetria azt mondja, néha két teljesen különböző ilyen forma ugyanazt a fizikát adja ki. Ez döbbenetes. Olyan, mintha két teljesen eltérő kotta végül mégis ugyanazt a dallamot játszaná el. Csak az egyik zongorán, a másik hegedűn. Ez nem csupán matematikai elegancia. Ez komoly gyakorlati haszon is. Ugyanis, ha két geometria fizikailag ekvivalens, akkor ha az egyiken túl bonyolult valamit kiszámolni, lehet, hogy a tükör változatán sokkal könnyebb. Ez óriási segítség lehet a Húr elméleti kutatásokban, ahol gyakran elképesztően összetett egyenletekkel dolgozunk. A tükörszimmetria különösen fontos lett a matematikusok számára is. Bár eredetileg fizikai sejtésként bukkant fel, azóta önálló matematikai elméletté fejlődött, és hozzájárult olyan új struktúrák felfedezéséhez, amelyeket korábban senki sem vett észre. Ez az a pont, ahol a fizika visszahat a matematikára. Nem csak használja, hanem inspirálja is. De a tükörszimmetria mélyebb üzenete talán nem is csak technikai. Azt sugallja, hogy a világ és a tudásunk róla több oldalról is megközelíthető. Hogy az igazság nem mindig egyetlen arcot mutat, hanem többféle halakban. Többféle térképen is megjelenhet. És ez nem zavaró, hanem épp ellenkezőleg gyönyörű.
Egy analógia, képzeld el, hogy van egy kút, amelynek partjáról többféle lépcsőn is le lehet jutni. A lépcsők különbözőek. Van, amelyik kőből van, amelyik csigalépcső, van, amelyik omladozik. De ha leérsz a vízhez, ugyanazt a tükröződést látod benne. A tükörszimmetria tehát nem csupán egy matematikai trükk, hanem mély bizonyítéka annak, hogy a természet nem csak következetes, de gazdag és rugalmas is. Hogy a valóság többféleképp is elmesélhető. De ha jól hallgatunk, ugyanaz a dal szól minden változatban. Van-e esély új fizikára a húrelméleten túl? Mi van, ha a húrelmélet csak az előszó egy még nagyobb történethez? A húrelmélet lenyűgöző, komplex és ambíciózus, de mégsem szentírás. Sokan úgy tekintenek rá, mint az utolsó nagy elméletre, a fizika mindent egyesítő végső megoldására. De mi van akkor, ha még ez sem elég? Mi van, ha a húrelmélet is csak egy átmeneti lépcső, egy próba arra, hogy belássuk, az univerzum még annál is mélyebb, mint eddig hittük? A tudomány története tele van olyan példákkal, amikor egy csodásnak hitt elmélet végül kevésnek bizonyult. Newton törvényei pontosak voltak, de nem elég pontosak. Einstein relativitása forradalmi volt, de nem tudta kezelni a kvantumvilág bizonytalanságait. És ma, miközben a húrelmélet a kvantumgravitáció ígéretével hívogat, ott motoszkál a kérdés. Vajon tényleg ez az igazi út? Egyes fizikusoknál most sejtik, hogy valami még hiányzik. A húrelmélet struktúrája csodálatos, de lehet, hogy túl ideális, túlságosan is matematikailag sima. Miközben a valóság talán durvább, kaotikusabb. Lehet, hogy nem minden dimenzió zárható vissza szépen. Lehet, hogy a gravitáció mégsem jön mindig ingyen. És lehet, hogy vannak olyan jelenségek, például a sötét anyag, a sötét energia, vagy a fekete lyukak belsejének titkai, amelyeket nem lehet teljesen megragadni ebben a keretben. És itt lép be az új fizika gondolata, nem mint cáfolata a húrelméletnek, hanem mint kiterjesztése. Olyan elméletek, amelyek talán még merészebbek, még kevésbé intuitívak, és még inkább szembe mennek azzal, amit mi józan észnek hívunk. Talán a téridő maga sem alapvető dolog, hanem csak egy származtatott fogalom, mint a hőmérséklet, ami nem létezik az egyes molekulák szintjén, csak ha sok van belőlük együtt. Talán van egy még mélyebb szint, ahol nem húrok rezegnek, hanem absztrakt algebrai struktúrák, vagy éppen információs hálózatok, vagy valami teljesen más, amit ma még el sem tudunk képzelni. És talán ez a szint majd összeköti a fizikát a tudattal, a téridőt a logikával, és az anyagot a matematikával egyetlen nagy rendszerbe. De ne tévedjünk, még ha nem is a húrelmélet a végső igazság, akkor is az egyik legbátrabb, legszebb és legtermékenyebb út, amin eddig elindultunk. Mint Kolumbusz útja, lehet, hogy nem Indiába ért, de felfedezett valami egészen mást, és ezzel örökre megváltoztatta a világtérképet. A fizika mindig így fejlődik, nem azért, mert mindent rögtön tudunk, hanem mert van bátorságunk kérdezni. A húrelmélet bátor kérdés volt, és talán a legfontosabb ajándéka nem is az, hogy megmondja, hogyan működik a világ, hanem az, hogy megtanít bennünket kérdezni olyasmiről, amiről korábban nem is sejtettük, hogy kérdés lehet. Talán 100 év múlva visszanézünk, és azt mondjuk, ezek a kutatók a 21. század elején naivak voltak, de épp ezért tudtak nagyot álmodni, mert csak az álmodók fedezik fel az új világokat, és a húrelmélet, akár igaz, akár nem, már most is segít tágítani a képzelet határait, márpedig ez minden valódi felfedezés első lépése. Köszönöm, hogy velem tartottál ezen a lenyűgöző gondolatutazáson a húrelmélet világában. Remélem sikerült nem csak elmagyarázni, hanem egy kicsit át is érezhetővé tenni azt, hogy milyen mély és gyönyörű lehet a valóság szerkezete. Még akkor is, ha sok minden ma még csak sejtés.
Ha bármi gondolatot támad közben, akár kérdés, akár kételj, akár egy saját elmélet, írd meg bátran kommentben. Ezekből a beszélgetésekből születik a valódi kíváncsiság. És én nagyon szívesen csatlakozom hozzájuk. Ha szeretnél még több ilyen tudományos kalandban részt venni, és támogatnád a csatorna működését, nézd meg a csatornatagság lehetőségeit is. Minden apró segítség számít, és nagyon hálás vagyok érte. Ne felejts el feliratkozni, és nyomd meg a kis harangikont is, hogy ne maradj le a következő videókról. És ha tetszett ez az anyag, érdemes lehet megnézned a korábbi epizódokat is. Van ott időről, téridőről, kvantummechanikáról, emberi agyról, szóval bőven van miből válogatni. Találkozzunk a következő videóban. Addig is maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit. Nettanar, stay curious and discover the wonders of the world.